No, akkor annyi a dolog, hogy egy kicsit megfordítjuk a programot. A meglepetést elteszünk későbbre, és akkor most a rendőrségi motoros bemutatót azt csináljuk tovább. Aztán jönnek majd a triál biciklisek. Lassacskán elkezdik itt a verseny. Úgyhogy nem lesz meglep, úgyhogy elindulhatok, hogy gondoljátok. Ezt is nézem itt a banditot, hogy működik. Ha valaki pedig autós motoros jogosítványt szeretne, keressen az úriembert az 1002-es bandit nyergével. No, tehát, ha valaki jogosítványt szeretne, keressétek a Bagyikért, hogy tudnak ebben segíteni. Hoppá, kérem szépen azért a rendőr kollégák ezt jobban vágják.